Sziasztok, ez itt a Culinarius YouTube csatornája és a Fűszeriskola, annak is a karácsonyi kiadása, hiszen most már szerintem mindenki tényleg ünnepi receptekben él, mindenki tervezi a menüt, úgyhogy remélem, hogy egy olyan ételt tudok megosztani, amit el fogtok készíteni. Ez pedig nem más, mint egy desszert, mégpedig egy fordított bírsalmás torta, egy bírsalmás tártaten, hozzá pedig egy 2 hozzávalós házi készítésű fagylalt. A választott fűszerem, amivel dolgozni fogunk több formában is, az pedig a kardamom. Ugye ilyen szép kis zöld hüvelyekben található a pici magja, azt fogjuk majd a bírsalma kompóthoz használni, illetve őrölt formában, az pedig a fagyihoz, a házi fagyihoz. A bírsalma egyébként az egyik kedvenc gyümölcsöm, tényleg ősztől kezdve, amikor elkezd érni, nagyon sokszor használom. A Culinariusban mindig van egyébként, és nagyon jó minőségű, úgyhogy ezzel fogunk dolgozni. Ugye a bírsalmát egy kicsit elő kell főzni, mert a bírsalma nagyon kemény, tehát hogyha azt simán csak sütnénk, akkor egyszerűen nem tudna megpuhulni annyi idő alatt. Én már feltettem egy kis vizet, abban pici cukor, citromlé, akár egy egész citromhéj, és akkor abba is mehetnek nyugodtan fűszerek, többek között természetesen a mai főszereplők, a kardamom is. Az mehet is a főzővízbe, és az nagyon fontos, hogy mindenképpen ilyen nagyobb darabokra vágjátok fel a bírsalmákat, ugyanis a tártatennél, ezeknél a fordított tortáknál, fordított almatortáknál mindig az van, hogy sokkal több gyümölcs kell belőle, és sokkal nagyobb darabok, mint amit az ember gondolna, mert annyira összesül a végére, hogy ahhoz, hogy tényleg olyan szép, tömör és egyenletes legyen a felszínen, nagyon-nagyon sok gyümölcs kell, több, mint tényleg, amit az ember gondolna, és ilyen nagyobb darabok. Ugye fűszerek, citrom, cukor van a vízben, egyébként bármilyen fűszert lehet beletenni, a bírsalma nagyon sok mindent elbír, úgyhogy akár már ebbe a főzőlébe, a sziruphoz lehet tenni borsot például, akár párszem, vagy párszelet gyömbért, szegfűszeget, egész fahéjat, ugye nálunk most a kardamom a főszereplő, és ezt akár meg is lehet egy picikét törni, és azért nem kell ebből nagyon-nagyon sokat használni, azért én most viszonylag gazdagon teszek hozzá. Ne főzzük túl, tehát nem szabad, hogy teljesen megpuhuljon és szétfőjön. Ugye bírsalmától függ, körülbelül olyan 15 perc szokott lenni, hogy azért még szépen tartsa a formáját, de azért nagyjából többé-kevésbé megpuhuljon. Ezt az előfőzött bírsalmát, vagy a bírsalma kompótot egyébként akár nyugodtan előre is el lehet készíteni, mondjuk ez a karácsonyi időszakban szerintem nem egy utolsó szempont, hogyha picit azért az ember fel tud készülni, ezt érdemes lehűteni, szépen egybe van ugye mindegyik. Az az isteni finom főzőlé, az a kompótlé, amiben ugye készült a bírsalma, amiből viszonylag nagy mennyiségünk lesz, akár lehet simán csak mondjuk szódával felhúz az ember és üdítőnek használja, forraljuk és még egy picit sűrűbb lesz, akkor simán mondjuk koktélokhoz is fel lehet használni, vagy akár mondjuk egy pici pezsgővel felöntve, szóval, hogy ezt mindenképpen tartsátok, mert ez nagyon-nagyon intenzív ízű és nagyon finom ez a bírsalma lé, ami marad nekünk. A karamella, ami nagyon sok mindenkinek mumus, úgyhogy ennek az elkészítését meg is mutatom, igazából szerintem egyetlen egy titka van, amit sokan figyelmen kívül szoktak hagyni, az pedig az, hogy egyszerűen nem nyúlunk hozzá, tehát nem kevergetjük a cukrot, nem kezdjük el állandóan mozgatni, hanem szépen magában, kíméletesen lassan hagyjuk felolvadni. Amikor már látjátok, hogy a cukor felolvadt, és szépen a széleken azért úgy elkezd karamellizálódni, akkor már lehet mozgatni, addig tényleg nem kell kevergetni. Ilyenkor szépen gyakorlatilag a cukor saját magát felolvasztja, akkor már lehet kicsit így körkörösen mozgatni az egészet. Tényleg sötét színűre, tehát ilyen borostyán, sötét borostyán színűre érdemes karamellizálni, mert hogyha világosabb, akkor egész egyszerűen csak édes íz keletkezik belőle, és nekünk pont ezeknél a süteményeknél kell a karamellának ez a kesernyéssége. Kap egy picike kis vaníliát is ez a karamella, ami nagyon-nagyon jó lesz majd a bírsalmához is. Gyorsan ide is lehet készíteni a formát, amiben majd fogjuk sütni az egészet, és még egy dolog, ugye ilyenkor már bele lehet nyugodtan kevergetni azért akár fakanállal is, és már is jöhet hozzá körülbelül 6 deka felkockázott vaj. Össze fog egy picit állni, de az is teljesen rendben van, és már jöhet is ebbe az edénybe.
nagyjából úgy elrendezgetjük, hogy kitöltse az alját, és nem kell ilyenkor tényleg megijedni attól, hogy egy picit összeáll, ugyanis ahogy sül majd ez a sütemény, ugye a bírsalma még így előfőzött állapotában is pici nedvességet majd magából fog kidobni, tehát ez a végére nagyon klasszul össze fog állni, úgyhogy ne ijedjetek meg semmelyik részétől, semmelyik látványától, tehát ennek pont így kell kinéznie. Kirakosgatjuk a bírsalma darabkákkal az edény alját, jó szorosan, ugye mondtam, hogy tényleg sok gyümölcs kell hozzá, mert még össze fog sülni, úgyhogy bátran, akár így egymásra lehet picit pakolgatni. Utolsó. Ugye ez jó sok gyümölcs, de tényleg kell ez, mert a végére majd meg fogjátok látni, hogy szépen úgy összeáll az egész, és akkor szép szerintem ez a tártaten bírsalmával is, hogyha olyan szép tömör a felülete. Leveles tésztából én készet szoktam használni, nagyjából nem is kell az egészre, ezt majd szépen így betűrögetjük, úgyhogy picit nagyobbra érdemes hagyni, szorosan szépen így egy picit a bírsalma alá beigazítjuk. Hogyha van olyan serpenyőtök, amiben már rögtön a karamellát el lehet készíteni, és a nyelét is be lehet tenni a sütőbe, akkor érdemes olyat választani, mert akkor ugye edényt spórolunk és rögtön mehet be, hogyha nem, akkor pedig egy sima hőállótál, vagy egy ilyen kerek tepsi is abszolút jó, ami picit mélyebb. Úgyhogy 190 fok, 35 perc. Ehhez a bírsalmás tártatenhez mindenképpen azt ajánlom, hogy amikor elkészül és az ember frissen, langyosan kiborítja és szeleteli az ünnepi asztalhoz, akkor adjatok hozzá valamilyen fagylaltot, nagyon passzol hozzá. Hogyha nem házilag készítitek, akkor lehet ez természetesen bolti is, akár például a Culinarisban a Cloud9 desszert sorból, ugye azok között is nagyon finomak, mondjuk egy pisztáciafagyi nagyon jól illik hozzá, vagy a klasszikus sima vaníliafagylalt. Ha pedig nekiálltok házilag, akkor nagyon jó szívvel ajánlom ezt a fagyit, ami tényleg szemtelenül egyszerű, ugyanis gyakorlatilag 2 hozzávalóból áll, plusz a fűszerek, amivel azért egy picit illatosítjuk az egészet. Az egyik az a sűrített tej, ez adja ezt a hihetetlen krémeséget is, amit fagyigép nélkül is el fogunk tudni érni. A tejszínt, amit használunk, az egy nagyon jó minőségű magyar termelői, kistermelői termék, a Csengő Manufaktúra tejszínje, úgyhogy ez egy csengőtej tejszín. Egy ilyen doboz sűrített tejhez körülbelül 4 deci tejszín kell, és tényleg ezt az egészet egyszerűen csak kézi habverővel felverjük. És azért jöhetnek hozzá ugye már most az ízesítő anyagok, ugye miután a kardamom a mostani fűszeriskola epizódnak a főszereplője, ez kerül most ebbe is, ugye a bírsalma kompótba tettünk egész kardamomszemeket, enyhén megtörve, ebbe a fagyiba pedig őrölt kardamomot, ami ugye könnyebben átjárja majd, és szépen ugye elkeveredik. Egy dologra érdemes figyelni, hogy ennek az íze később bontakozik ki, tehát hogy érdemes inkább kevesebbel kezdeni, meg egy picit mindig alul hangolni, tehát hogy sokszor előfordul, hogy az ember úgy kóstolgatja, és még nem érez tulajdonképpen nagyon karakteres, mondjuk kardamom ízt, nem is baj, nem kell karakteres kardamom ízt érezni, akkor jó, hogyha ez olyan szépen visszafogottan van, inkább csak a háttérben, és nem túl agresszívan benne. Még egy dolgot teszek ebbe a fagyiba, a kardamom mellé, a 2 nagyon jól passzol egymáshoz. Rózsavíz, ez is egy megosztó dolog, de hogyha csak pár cseppet használ az ember, akkor nagyon-nagyon elegáns és nagyon-nagyon jó tud lenni, és szerintem a rózsa meg a bírsalma valahogy nagyon jól klappolnak egymással. Desszerteknél elengedhetetlen a só, ami tényleg, hogyha nem kerül bele, akkor egyszerűen nem élednek fel az ízek kellőképpen, és akkor innentől kezdve már csak idő, kitartás és türelem, és egy kézi habverő vagy állóhabverő, és körülbelül olyan 10 perc alatt, mikor jó habos, akkor el is készül, és mehet be a mélyhűtőbe. Szóval ennél a házi fagyinál nagyjából ebben kiismerült a munka mennyisége. Ezt a fagyit egy ilyen gyümölcskenyér formába szoktam tölteni, mégpedig azért, mert egyébként gyönyörűen ki is lehet borítani, tehát hogyha véletlenül úgy döntötök, vagy úgy alakul, hogy mondjuk megmarad egy része, vagy nem ilyen fagyikanállal nem felvágjátok a süteményt, és ahhoz egy-egy gombócot raktok, akkor ez egy önálló desszertként is megállja a helyét, tehát egy ilyen parféként gyönyörűen ki lehet borítani, és ehhez egy apró trükköt még szintén szeretnék mutatni, hogy ha egy picike kis olajjal hozzá tapasztjuk tulajdonképpen
tulajdonképpen a formához a folpakot, akkor azzal egyrészt stabilizálni tudjuk ezt a kis bélelőanyagot, másrészt ami történik, hogy ugye tudjátok, hogyha ilyen folpakkal kibélelünk valamit, és mondjuk egy ilyen habot vagy muszt beletöltünk, és utána kiborítja az ember, akkor olyan ráncos lesz, tehát meglátszik rajta ugye a folpaknak a gyűrődött része, a formája. Na most így, hogyha szépen kisimítjuk, és ezzel a pici olajjal bekenjük, akkor ezt megúsztuk, és szép ilyen tükörsima lesz a felülete, tehát hogyha parféként tálaljátok ezt a fagylaltot, és kiborítjátok, akkor is nagyon szép egyenes lesz majd a teteje. És ez az alap, amit mutattam, tulajdonképpen tényleg egy alap, amit nagyon sok mindennel lehet ízesíteni. Mi most ugye az örölt kardamomot, illetve pár csepp rózsavizet tettünk hozzá, de lehet simán mondjuk egy adag presszó kávét beleönteni, és akkor van egy kávéfagyink, vagy pici narancsvirágvizet, vagy mondjuk gyümölcspürét így belecsíkozni, tehát hogy ez egy nagyon klassz kiindulási alap, amit saját ízlés és fantázia és hangulat szerint tudtok variálni. És mondjuk minimum 4 órára tegyétek be a mélyhűtőbe, az alatt megfagy, de simán ugye ezt akár napokkal korábban el lehet készíteni, és tényleg az a fantasztikus, fogjátok látni, hogy ez még akkor is, amikor megfagy, akkor is a sűrített tejnek köszönhetően nagyon-nagyon krémes, és egész szépen lehet szeletelni. Tadá! Szóval ennek így kell kinéznie, ugye tényleg körülbelül 30-35 perc sütőtől függően, hogy néz ki, tűzforró, óvatosan, ugye a leveles tészta szépen ugye ropogósra sül, megpirul a teteje, érdemes ehhez egy inkább nagyobb felületű és teljesen lapos tálat választani, tehát ne legyen benne semmilyen mélyedés, hanem egy ilyen szép lapos dolog legyen. Ezt megfordítjuk. 1, 2, 3. És ott már azért árulkodnak a jelek, hogy ezzel nem lesz nagy baj. Látjátok, ott az a kis kifolyó karamella az abszolút jó dolog. És akkor ilyenkor azért hagyjuk egy picit állni, hogy úgy legyen egy kis ideje, meg kis mozgástere a süteménynek is, hogy úgy feloldódjon, lejöjjön esetleg, hogyha ezek a karamellás részek úgy picit ragacsosak odaragadtak, akkor legyen ideje úgy szépen leszállni a földre. De egyébként én annyit csaltam, hogy a formába egy réteg sütőpapírt beletettem, hogy akkor tényleg garantáltan nem fog beleragadni. Na hát ennek pont ilyennek kell kinéznie, nem baj, hogy egy kicsit így tocsog, meg csöpög, mert ez mind ugye a bírsalmának ez a fűszeres leve, ugye már bele tudjátok képzelni a kardamomot, ugye a bírsalmával főztük ezeket a vanília, a vaj, a cukor, tehát ez mind így tökéletes, ahogy van, és ezt egy picit nyilván érdemes lehűteni, csak olyan szobahőmérsékletűre, de ez tényleg langyosan a legfinomabb, úgyhogy egy picit várunk, és akkor utána pedig jöhet is hozzá ez a kardamomos fagylalt. És a tálalást még lehet egy picit tovább fokozni, főleg, hogyha kicsit elegánsabbra, ünnepibbé szeretnénk varázsolni, mégpedig például egy pici finomra aprított ilyen hámozott zöld pisztáciával, illetve egy kevés rózsaszirommal. A pisztácia színben is, meg ízben is, meg műfajban, hangulatban is annyira illik ehhez a süteményhez. Már a rózsa, az már a megörülés kategória, de én nagyon szeretem, tényleg ízben, illatban is abszolút passzol hozzá. Lehet kapni ezeket a gyönyörű szárított rózsaszirmokat, amiket általában koktélba, gin tonicba, ilyesmibe szoktak használni. Nyugodtan lehet díszítéshez, desszertekhez is bedobni. Annyi az egy tanácsom, hogy ugye semmiképpen nem így egészben, hát ezt nem kellemes enni, ugye ezt nem akarja az ember elrágni, ezt az egész rózsaszirmot, hanem egész egyszerűen csak így lefejtünk róla egy picit, és megtörjük, tehát itt is csak azt szeretnénk, hogy éppen csak a látvány és az illatok kedvére egy pár szirmot így rá morzsolunk. Tehát nem kell nagyon megvadulni. Hát szerintem azért ez egy elég klassz kis karácsonyi ünnepi desszert, egyébként az elkészítése azért abszolút szerintem követhető, úgyhogy remélem, hogy kedvet csináltam hozzá, így, hogy lépésről lépésre megmutattam, és azért ennek elég nagy sikere szokott lenni, úgyhogy sok sikert az elkészítéséhez, kellemes készülődés nektek, és remélem, hogy megkóstoljátok majd ezt is, jó étvágyat!